Sziasztok srácok, ebben a mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk. Hát gyűjtöttem skinekre, és 37 skinem lett, 34 volt, meg lett Mao, meg lett Janet, meg lett Jean, meg lett Hank, meg lett még Piper, meg lesz szerintem még Sprout is, ha akkor nem csináltam videót. Mikor már meg volt régóta. Ja, nem. Hát meg még ennyit szereztem. Na, kezdjünk is bele egy rankeddel. Én itt járok ebben, így, eddig így állok. Nem tudom, ezt minek rakták ide ezt a fotót, inkább a legendarisztárabat ért volna, mindegy. Vagy egy megabox, de az már elment. Na, kezdjünk is bele a rankedbe. Kasznót. Bóval vagyok a kasznótba. Én megöltem Coltot. Mindjárt meg a 8 bit megölt. Jó, Hank megölte. Egy Hank. Nem tudom ki nevezni, hogy Hank vagy Hank. Nem tudom. Vagy mindenki nevezni. Szerintem mindenki Hank. Ne, megint megöltem az botot. Hank is mindjárt megölő 8 bites, meg Angelo-t. Jaj, még erről, itt még megfordulhat a kocka. Nem tuti veszünk. Mondtam. Az Angelo leállott volna, itt az már meg is halt volna. Na, így kell játszani. És már jobban is tudok játszani. Szerintem még lesz FIFA-s videóm is, ahogy csak fogok játszani a FIFA-n. És most megöllem én 8 biteskét. És most nyertem a rankedbe. Nagyon kevés eséllyel. Már régóta nyertem a rankedbe. Nagyon régóta nyertem. Na, most ezek jók, mert Gunbrawl. Vagy Brawlball. Na. Jó, szerintem ő Mao lesz. Mondom neki, YOLO. Én meg leszek Daryl. Remélem megnyomja. Jó, megnyomta. És elkezdődik a Brawlball. Ó, már tud nyerünk. Hát csak Bibi ott van, meg Stu. Azt amúgy meg ennyi. Csak Bibinek az élete. De nekem is. És mindjárt belövöm. És gól! Belőttem. Gólt. Mindjárt megölöm Sally. Hogy ő fog megölni mindjárt. Passzoltam. Jó, berúgta. Nyertünk megint. És mindjárt 3-nál járunk, és megy mindjárt a Gold 1. Jaj, azért meg lenne a Diamond, de ez jó lenne.
Amúgy én azt hittem, hogy a Goldnál, ha kiviszed a Goldot, akkor legendait fogsz kapni. De amúgy azt tudtátok, hogy ha mondjuk a végén jársz a rankedbe, és megvan a vége a Diamond után, akkor azt is megkapod ingyen. És nem is pénzért. Szerintem a Diamond után szerintem már nem jön semmi. Utána nem tudom. Ha jól játszok, akkor még nyerhetünk. Ha rosszul, akkor meg Sandy. Ajaj, eddig ők vezetnek. Hát most ezért nem beszélek olyan sokat, mert most türelmesen kell játszanom. Elment Piper. Szerintem, amúgy nem ígérem, hogy lesz FIFA-s videó, de lehet. Én azt mondom, hogy lehet. De nem biztos. És nyertek. Ez van. Hát szerintem még menjünk egy... nem is tudom, hogy menjünk. Szerintem ezt a videót most le is zárom. Ennyi lett volna a videó, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, ha nem, egy dislike-ot, vagy iratkozzatok fel. Sziasztok!